Ebben a részben a legelső lépés az lesz, hogy megpróbálunk egy kicsit javítani a videók hangminőségén. Sajnos visszamenőleg már nem lehet rajta változtatni, de a következők hát ha jobbak lesznek majd. Szóval eddig ilyen volt a hangminőség. Mostantól pedig ilyen lesz. Most pedig nézzük, mi a helyzet kint a dohányföldön. Úgy látszik, a palánták sikeresen megkapaszkodtak a végleges helyükön. Szerencsére a kiültetés után többször is esett az eső. Igaz, nem sok, mindig 2-3 mm. De ez pont elég volt. Ahogy a hűvös idő is sokat segített ebben. Az már most látszik, hogy a Yomirtó ellenére elég sok apró parék kezd megjelenni a területen. Azokkal nincs is probléma, amik itt vannak a sorok között, ugyanis éppen folyamatban van az első sorközművelés. Amik a sorokban keltek ki, azokkal viszont majd a hagyományos módszerrel kell felvenni a harcot. Mivel elég sok permetezni való lesz itt a dohányföld környékén, a kukorica, valamint a napraforgó parcellák is a közelben vannak, ki kell találni valamit, hogy egy ember tele tudja engedni a permetezőt a kútról. Van itt néhány maradék alkatrész, ami alkalmas lehet erre. A 2 szalos cső pont beleillik ebbe a régi csapágykarikába. Ha ezt a karikát egy pánttal a permetező vázához rögzítjük, akkor az remélhetőleg megtartja majd, amíg folyik a víz. A régi tűzoltó csatlakozót pedig a tömlőhöz lehet illeszteni. Próbáljuk is ki a gyakorlatban.
Nem is sikerülhetett volna jobban. Jó lenne, ha esne még egy kis eső. Sajnos az időjárás előrejelzés szerint a következő 2 hétben erre nincs túl nagy esély. De szerencsére pont van egy kapcsolónk az ilyen esetekre. Itt jön a képbe a következő kérdés. Essen az eső, de mennyi essen négyzetméterenként? 5 mm? 10? 20? 60? Nézzük, hogyan tudjuk ezt szabályozni. Képzeljük most el, hogy ez a tifon. Teljesen ki van húzva, akkor ez itt 280 méter hosszú. Az ágyú pedig 50 sort ír át, ami 70 centiével számolva 35 méter. Vagyis egyszerre ekkora területet képes megöntözni. Pontosan 9800 négyzetméter. Ahogy ez a dob lassan fordul, a vízágyú közeledik hozzá, és így losolja lassan be a földet. A búvárszivattyú mindig ugyanannyi vizet pumpál 1 perc alatt. 450 litert, így ez sem változik. Tehát a dob forgásának a sebességével tudjuk szabályozni, mennyi víz jusson 1 négyzetméterre. Tegyük fel, hogy 1 perc alatt teszi meg az ágyú a 280 métert. Ennek nyilván több fizikai akadálya is van, de a példa miatt fontos, hogy megértsük. Szóval, ha így lenne, akkor a 450 liter víz oszlana el a 9800 négyzetméteren. Ha 10 perc alatt érne végig, akkor 4500 liter jutna ugyanerre a területre. Vagyis elmondhatjuk, hogy ahány perc kell a feltekeréshez, annyiszor 450 liter víz jut a 9800 négyzetméter. Most térjünk át az életszerű példákra. Ha minden igaz, akkor a leggyorsabb fokozatban 9 óra kell a feltekeréshez. Szóval 9x60, vagyis 540 perc. Ennyi idő alatt 243 000 liter víz áramlik majd át a vízágyún. Tehát kb. 24 liter jut 1 négyzetméter. Neki láttunk, hogy mindent a helyére pakoljunk. Épp hogy csak elkezdtük volna az egészet, amikor elszakadt a traktoron a kuplung szajla.
ezért másik traktorral kellett folytatnunk. Aztán jött még egy elég nehéz feladat, szét kellett tekerni a 111 méteres csőtekercset.
Mire mindennel meglettünk, este 9 óra lett. Ekkor tudtuk bekapcsolni a pumpát, és elkezdeni a locsolást. Napkeltéig, vagyis reggel fél 5-ig eddig haladt be a vízágyú. Itt látszik is, hogy nem sikerült éppen a legegyenletesebbre a víz eloszlása, így hogy csak fél körben járt az ágyú. Amikor a végére ér, le kell, hogy állítsa saját magát. Mégpedig úgy, hogy ezzel az ütközővel elzárja a csapokat. Megfordítottuk a másik irányba, elég nagy nehézségek árán.
Utána itt is kihúztuk. Délelőtt 10-re ez a fele is kész lett. Pontosabban kész lett volna, de az utolsó métereken megrepett a cső, és spriccelni kezdett a víz. A nyomás pedig lecsökkent az ágyúnál, úgyhogy le kellett állítani. Délután levágtunk egy darabot és újra összeraktuk, majd este folytattuk a locsolást a következő sorban. A második napon teljesen körbeforgott az ágyú, és így egyenletesebben oszlott el a víz is a területen. Annyi, hogy nem 9 óra a leggyorsabb fokozat, hanem 10. Tehát nem 24, hanem 27 mm eső esett. De ez már szinte részletkérdés. Mivel a mérnökök nem gondoltak erre, kifúrtam néhány helyen a forgózsámoly felső karikáját, hogy meg lehessen valahogy kenni, hogy kicsit könnyebben forduljon.
Itt jön a legkellemetlenebb rész. A tankolás. Az agregátor fölé tettem ezt az órát, hogy lássuk, mennyit fogyaszt egy óra alatt. ,3 liter. Ez a pillanatnyi üzemanyag árakkal számolva 610 dinár. Tehát percenként 10 dinár, vagyis 1000 liter víz, tehát egy köbméter, 22 dinárba kerül. Összehasonlításképpen a vezetékes víznek 89 dinár köbmétere. Bizonyos fogyasztás felett pedig 120. Kicsit elgondolkodtató, hogy ez a tákolmány cirkusz itt a semmi közepén legalább 4-szer olyan hatékonyan működik, mint a tiszamenti vízművek. De mindegy is. Ez itt az utolsó sor. Hogyha ez eléri a Tifont, akkor meg is teszünk az első locsolással, ami összesen 56 órát vett igénybe. Ezután következni fog egy újabb sorközművelés, majd a kapálás. Szeretnétek látni? Tartsatok velünk a következő videóban.